Oh my God. Üdvözlök mindenkit a legújabb Insight videóban. A mai részben a hobbi hangyászok rémálmáról lesz szó, az atkásodásról. Az atkák a természetben is gyakran élősködnek a hangyákon, szociális életmódjuk miatt könnyen el tudnak terjedni az egész bolyon. A veszélyesebb atkafajok közvetlenül a hangyák testnedveiből táplálkoznak, míg más, kevésbé veszélyes fajok csak az életük bizonyos szakaszában telepednek a hangyákra. Némely fajok azért telepednek rá a rovarokra, hogy azokon utazva új, táplálékban gazdag területekre vagy szaporodó helyekre juthassanak el. Az atkák fejlődése bonyolultabb, mint a hangyáké, fajtól függően akár több különböző fejlődési stádiumuk is lehet. Kezdő hangyászként évekkel ezelőtt először a frissen begyűjtött Messorstruktor királynőkön figyeltem meg ilyen kiálló, vöröses színű atkákat. Utólag derült ki, hogy ezek az Oplitis minutissima fajhoz tartozó nőstény atkák, amely egy gyakori hangyafészek lakófaj. Szerencsére ezek az atkák később a kémcsőben leestek a királynőkről és elpusztultak, valószínűleg nem volt alkalmas nekik a mesterséges körülmény a túléléshez, amelyben a hangya királynőket nevelgettük. De ezen kívül számos más atkafa is megtelepedhet a hangyákon a természetben. Van olyan atka is, amely éppen a fogságban tartott hangyákon szokott gyakran megjelenni. Ezek a fehéres színű, úgynevezett készletatkák, amelyek igen apróak, tűhegynyi méretűek csupán. Kisebbek mint 1 milliméter, ezért szabad szemmel leginkább a fehér színükről és folyamatos, egyenletes mozgásukról tudjuk észrevenni őket. A készletatkák minden háztartásban jelen lehetnek. Megfelelő környezet mellett akár a szabadon hagyott élelmiszereinken is elszaporodhatnak, innen ered a neve is, hiszen a készleten tartott magtárakban már régóta időszakosan megjelenő kártevőnek számít. A szakirodalom szerint terjedhet aktív mozgással, vagyis átmászással, ezen kívül állatok testén történő utazással, ember által szállított tárgyakon történő utazással, de akár víz, illetve szél általi sodrással is. Ez azt jelenti, hogy apró méretű petéig gyakorlatilag a levegőből is bármikor észrevétlenül belekerülhetnek a kémcsőbe, de az eleséggel együtt is bejuthatnak etedéskor. A párás, meleg környezetet kedvelik, ugyanúgy, ahogy a hangyák. Hiába tehát a steril, zárt rendszer, nem tudjuk 100%-osan megakadályozni a bekerülésüket hangyáink közé. Szerencsére a készletatkák sem a hangyák testnedveit fogyasztják, hanem azok ételmaradványait, azonban megfelelő környezetben akár néhány nap alatt tömegesen el tudnak terjedni, és koszos életmódjukból adódóan közvetve károssá, akár életveszélyessé teszik a hangyáink számára az élőhelyüket. Nálunk leggyakrabban az Acaridae család atkái szoktak megjelenni. A fertőzés jeleit a középső kémcsövön láthatjuk. Ez már egy súlyosabb fertőzés, ahol jól látszanak az egyenletes mozgású fehér készletatkák, de ha ők nem jelennek meg még ennyire nagy számban, viszont azt látjuk, hogy a kémcső záróvattája ilyen jellegzetes finom, hamvas-barnás szürkés elszíneződést mutat, akkor már is gyanakodhatunk, és elkezdhetjük keresni az atkákat az etető résznél. Ahogy az atkák egyre jobban elszaporodnak, egyre jobban elkoszolják a kémcsövet. Ezt követően megfogyatkozik, majd eltűnik a hangyák fiasítása, és ha nem kezeljük a fertőzést időben, akkor hamarosan a hangyák maguk is elpusztulhatnak az atkák jelenléte miatt. Mivel ez egy igen súlyos, ráadásul gyakorlatilag kivéthetetlen probléma a hobbi hangyászok számára, ezért évek óta azon kísérletezünk, hogy hogyan tudjuk orvosolni az atkafertőzést. Kevésbé jól szigetelő, melegebb lakásokban általában a nyári nagymelegben szokott tetőzni az atkafertőzés. Akik pókokat vagy csótányokat tartanak, azok ilyenkor száraz helyre szokták tenni állataikat, és mivel azok sokáig bírják víz nélkül, az atkák elpusztulnak vagy elhagyják a számukra alkalmatlan területet, ezzel orvosolják a problémát. Azonban a hangyák
Különösen a dolgozók csak rövid ideig bírják ki víz nélkül, tehát náluk ez a megoldás nem működik. Korábban mindig tiszta kémcsőbe költöztettük az atkás hangyákat, olykor száraz ecsettel vagy lemosással egyesével letisztogattuk őket, de sajnos így sem sikerült megakadályozni, hogy az új kémcsőben ne jelenjenek meg rövid időn belül újra az atkák. Később alkohollal próbálkoztunk a nagyobb hangyáknál, amely elég hatékony volt az atkák ellen, viszont sajnos a hangyákra nézve is veszélyesnek bizonyult, mérgezést és maradandó károsodásokat is okozhatott. Próbáltunk különféle természetesebb megoldásokat is, sokan vallják hatékonynak a grapefruit magolajat, citromot, ecetet, ezek különféle keverékét, de nálam egyik sem bizonyult eléggé hatásosnak. A citromon saját szememmel láthattam, ahogy vígan éldegélnek az atkák, szerintem még talán hasznos tápanyag is lehetett nekik. A fő probléma az, hogy a hangyáknak és az atkáknak hasonló igényeik vannak, és azok a szerek, amik jók atkairtásra, azok általában a hangyákra nézve is ártalmasak. Az igazán nagy áttörést idén sikerült elérnünk, amikor felfedeztem, hogy az ezüstkolloid képes elpusztítani az atkákat, ugyanakkor a hangyákra nem ártalmas. Próbaképpen először külön próbáltam ki az ezüstkolloidot, először az atkákkal, majd a hangyákkal. Végül a kettővel egyszerre, így sikeresen kezeltem az atkafertőzést ennél a Camponotus auriventris királynőnél. A kémcsövébe ezüstkolloidba mártott vattát tettem, amely 4-5 nap alatt elpusztította az atkákat a kémcsőben. A királynőre nem volt rossz hatással, sőt, az ezüstkolloidos környezetben még friss petéket is rakott, amely jó megerősítés volt számomra arról, hogy működik a kezelés. Most ezt a kísérletet fogjuk megismételni ezekkel a Messor Barbarus királynőkkel. A 2 alsó kémcsőbe ezüstkolloidba mártott vattát teszek, a 2 felsőbe pedig sima csapvízes vattát, ez lesz a kontrollcsoport. A 2 felső csőben sajnos már elhaláloztak a királynők, de mivel tudjuk, hogy a csapvíz a hangyákra nem ártalmas, ezért kontrollnak így is jók lesznek. A 2 középső kémcsőbe ioncserélt vízbe mártott vattát teszek, mert a korábbi vízkísérletes videóban ez a víz nagyon hasonlóan reagált a koszolódásra, mint az ezüstkolloid. Kíváncsi vagyok erre, hogyan reagálnak majd. A vattákat egyszerűen a kémcsövekbe helyezem, majd várunk néhány napot, és meglátjuk, mi fog történni. Fontos, hogy jól átáztatott vattákat tegyünk be, hogy a pára mindenhol kicsapódhasson a kémcső falára, ne maradjon menekülési út az atkáknak. Ha nem elég nedves a vatta, akkor utólag fecskendővel és tűvel meg tudjuk még locsolni. Pár szóban az ezüstkolloidról. Az ezüst fertőtlenítő hatása közismert, már az ókori görögök és rómaiak is ismerték, italaik ezüst edényekben hosszabb ideig frissek maradtak. Az amerikai telepesek megfigyelték, hogy a tej hosszú ideig nem savanyodik meg, ha egy ezüst dollárt tesznek bele, és a középkori nemesek sem véletlenül fogyasztották ételeiket ezüstből készült evőeszközökkel. Manapság az ezüstkolloid az ezoterikus gyógyászatban éli a reneszánszát, ahol táplálékkiegészítőként javasolják, azonban tudományosan nem bizonyított, hogy fogyasztása valóban jótékony hatású lenne az emberi szervezetre. Említették nekem, hogy máshol van ilyen fakitermeléssel foglalkozni, ahol ott... Az ezüstoldat csodaszerként való feltüntetése helytelen, vírusölő hatása nincs bizonyítva. Kapcsoljátok ki, légy szíves! Élettelen környezetben azonban bebizonyították, hogy több százféle baktériumtörzset és gombát képes elpusztítani, illetve elpusztítja a kórokozók életben maradásához szükséges enzimeket. Az ezüstkolloid mikroszkópikus részecskékből álló, deionizált vízben függő ezüstionokból áll, ezért is teszteljük most az ioncserélt vizet is ebben a kísérletünkben. És most vissza a kémcsövekhez. A kémcsövek a vatták előtti részen párásodtak le, a bejáratnál szárazak maradtak. A párás részeken már 1 nappal később is jól megfigyelhető az ezüstkolloid atkaölő hatása. Az atkák nagy részét kipusztította. Először a lecsapódott párába ragadtak bele, majd elpusztultak. Végül ilyen sárgás-zöld penész jelent meg rajtuk, ami a kezelés után sűrűn borítja a kémcső belső oldalát. A szárazon maradt atkák azonban még mindig vígan futkároznak, ezért újra megöntöztem és kijjebb húztam a nedvesítő vattákat egészen a kémcső szájához.
A záróvattákat ilyen műanyag kupakokra cseréltem, ezeken néhány apró levegőztető nyílás van csak, abban reménykedek, hogy így kevésbé fog majd kiszáradni. Újabb nappal később már az atkák jelentős része kipusztult az ezüstkolloidos kémcsőben, az ioncserélt vizes és a csapvizes kémcsőben azonban még mindig számos atka tolong a bejáratnál és az ételmaradványokon. Az egyik királynő még friss petét is rakott az ezüstkolloidos kémcsőben, ez ismét egy elég jó előjel, amely arra utal, hogy a korábbihoz képest javultak az életkörülményei. Egyértelműen látszik tehát, hogy a kipróbált párásítások közül csak az ezüstkolloid bizonyult hatásosnak, ezért végül az összes kémcsőben ezzel locsoltam be a vattákat. Fontos tudnunk, hogy az ezüstkolloid csak közvetlen érintkezésben pusztítja el az atkákat. Korábbi vízkísérletes videónkban az ezüstkolloiddal feltöltött kémcsőben ugyanúgy megjelentek az atkák, és a mostani kísérletben sem írtotta ki a 100%-ukat, csak egy jelentős részüket, akik a kicsapódott párába ragadtak. Arra viszont jól használható, hogy a számukat néhány nap alatt jelentősen csökkentsük, akár súlyos fertőzés esetén is, és a hangyákat utána új kémcsőbe költöztetve ne vigyük tovább a fertőzést. Pár nappal később a többi kémcsőben is elhullottak az atkák, így a hangyákat jól megérdemelt tiszta kémcsőbe költöztethettem, ahová kaptak friss élelmet, és egy kicsit megnyugodhattam, hogy valószínűleg nem fognak újra megjelenni náluk az atkák. Ha pedig mégis, akkor legalább már tudom, mit kell tennem. Bár formikáriumban még nem próbáltam ki, valószínűleg ott is hatásos lehet az ezüstkolloid, ha lezárjuk a szellőzőket, és egy perlátorral alaposan bepermetezzük a farm belsejét. Most pedig ismerjünk meg még néhány apró jószágot. Ez a sárgás-barna színű, gyors mozgású kis fickó nem atka. Ő egy könyvtetű. Lexikális tudásából is sejthetjük, hogy ők nem ártalmasak hangyáinkra nézve. Ezek a fajok párásabb környezetben fogyasztanak gombafonalakat és moszatokat, jelenlétük tehát kifejezetten hasznos is lehet a formikáriumban, mert segítenek visszaszorítani a penész elterjedését. Akkor jelenhetnek meg, ha valamilyen papírból vagy fából készült berendezési tárgyunk is van a hangyafarmban. Azért a hangyakalauzt óvjuk tőlük, tároljuk száraz helyen, nehogy szétrágják a ragasztását. De vannak más hasznos apró jószágok is, akiket be tudunk telepíteni hangyáink mellé. Az atkásodást ugyanis sokkal könnyebb megelőzni, mint kezelni, ezért eddigi ismereteink szerint kétféle módon előzhetjük meg az atkák megjelenését. Az egyik, ha a megmaradt ételmaradványokat minél gyakrabban kivesszük a kémcsövekből és a formikáriumokból. Szerencsére a hangyák is törekednek az atkásodás megelőzésére, amikor száraz helyre rakják a szemetüket, hiszen az atkák inkább a párás közeget kedvelik. Ha pedig olyan hangyafajt tartunk, aminek párás élőhely szükséges, akkor költöztethetünk ugróvillásokat és ászkarákokat a talajba. Ezek a pici rovarok terráriumi takarítószolgálatként működnek, és nagyon fontos szerepet töltenek be a talaj lebontó folyamataiban. Elfogyasztják a különböző ételmaradványokat, még mielőtt az atkák megjelenhetnének, tulajdonképpen eleszik előlük a táplálékot, így előzik meg az elszaporodásukat. Az ászkarákok fogyasztanak elhalt növényi törmelékeket is, a faleveleket például annyira le tudják bontani, hogy a végén csak a levélváza marad meg. Az ugróvillások elsősorban gombákat fogyasztanak, ezért ők még párás környezetben is képesek megakadályozni például a penész megjelenését. Ezen kívül néhány igen ritka hangyafajnak ők a fő ismert táplálékforrásai, érdemes tehát alaposan megjegyeznünk őket, mert nagyon nagy hasznukat fogjuk még venni későbbi hangyászásaink során. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, ne felejtsd el kedvelni, iratkozz fel a csatornánkra és kapcsold be a csengőikont, hogy értesítést kaphass a következő videóinkról is.